Leila egy nagyon aranyos, nagyon kedves lány, amúgy ezeket a tulajdonságait én nagyon is szeretem, tehát abszolút egy segítőkész mindenkivel szemben, tehát mondhatom, hogy tényleg határtalan a kedvessége. Amit a legjobban kedvelek benne az az, hogy annak ellenére, hogy így indult a kapcsolatunk, annál mélyebb lett ez az egész, és nincs olyan dolog, amit ne beszélnék meg vele. Legyen szó az egyszerű mindennapos dolgokról egészen addig, hogy hogyan érzem magam, hogyan tudnám fejleszteni magam, és nagyon örülök annak, hogy ő ebben a támaszom és a lelkitársam. 2020-ban ismertem meg Pistit a gólyatáborban. Az első az volt, hogy odajött hozzám és tüzet kért, de ez nem egy ilyen szerelem első látásra dolog volt, tehát odajött, tüzet kért, és igazából beszélgettünk egy pár szót, de ezen kívül más nem történt. Leilát legelsőnek egy gólyabálon mutatták be, egy hallgatói állófogadáson. Igazából ez volt az első találkozás, ott ismerkedtünk meg, de ez csak bemutatás szintjéig jutott. Azért volt vicces, mert az első benyomásom az semmilyen nem volt róla, mert mint kiderült, nem ez volt az első alkalom, amikor találkoztunk, tehát nem a 2020-as gólyatáborban találkoztunk először, hanem 2018-ban mutattak be minket egymásnak egy gólyabálon, de bennem semmilyen maradandót nem hagyott, úgyhogy a benyomásom az nem volt különösebb igazából elsőre. Tényleg csak egy gyors bemutatkozás volt, szimpatikus volt, hát a ruháját is megjegyeztem, tehát valamit biztos, hogy megmaradt. Hát egy abszolút dekoratív, szimpatikus lány volt. Egy kicsit megmozgatott, tehát úgy gondoltam, hogy érdemes hosszabban beszélgetni vele. Hát a legógyűjtésben biztos, hogy kiemelkedő, de hogyha egy tulajdonságát kellene kiemelnem, akkor az a segítőkészsége. Tehát szerintem abban a legjobb, mert nincs olyan, hogy ne segítsen valakinek. Rendszerető, határozott, tehát pontosan tudja, hogy mit szeretne, hogy szeretne, mikor szeretne, úgyhogy nincs gond az életvezetéssel mellette. Abszolút a kedvességét emelném ki Leilának, tehát egy tündéri lány, tényleg mindenkinek segít, ha bármilyen problémád van, számíthatsz rá. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos és nagyon jó tulajdonsága. Ami a leginkább bosszant benne az az, hogy hipochonder. Ő a legapróbb tünettől is úgy gondolja, hogy halálos beteg, és ennek mindig lelkesen utána is néz a webbetegen, de egyébként ettől több fáradtságot nem öl a dologban, hogy mondjuk esetleg ki is vizsgálja, bár hozzáteszem, felesleges lenne. Hát én hipochonder vagyok, azt meg kell jegyezni, és én naponta 2-3 betegséget azért észreveszek, vagy ha a legkisebb tünetből is be tudom önmagamon diagnosztizálni a legnagyobb betegségeket. Hogyha megnézek egy Dr. House részt, akkor azok a betegségek rá 1 órára valamilyen szinten biztos, hogy jelentkeznek. Jól kezeli, megmondja, hogy nincsen semmi bajom, vagy hogy mondjam el másnak a problémáimat, de egy kicsit szerintem unalmas lehet napról napra ezeket hallgatni, de azért nekem meg jól esik valakivel megosztani. Egyszer meghallgatja, az biztos. Azzal biztos, hogy fel szoktam bosszantani, hogy ő azért hamar le szeretne feküdni, én meg azért még eltévézgetek, nézek pár reality trash műsort, és akkor az úgy biztos, hogy zavarja, mindig megy a vita, hogy le kell venni a hangerőt 8-asra, azt ő szereti leellenőrizni, hogy tényleg úgy van-e. Tehát ilyenek megtörténnek. Én úgy gondolom, hogy ezzel biztos, hogy fel tudom idegesíteni, de hamar elalszik, aztán már. Szerintem Leila nagyon támogatóan áll a Lego gyűjteményemhez. Nézegetni nem szereti, ha megmutatom, nem mindig jön oda, de amikor összeszerelem őket, akkor azt türelmesen kivárja.
Sokan úgy gondolták, hogy mivel a Judéján rendszeresen mond beszédet, ott fogja majd megejteni a lánykérést 20 000 ember előtt. Én ennek nem örültem volna, mert nem szeretek egyébként a figyelem középpontjában lenni, de ennyire ő sem, úgyhogy hál' Istennek nem ott történt. A lánykérést megterveztem, mondhatni úgy, hogy az első pillanattól az utolsóig. Igazából egy baráti társasággal utaztunk el Ausztriába, én már előtte beszereztem a gyűrűt, és nagyjából amikor megtudtam, hogy lesz ez az utazás, akkor én eldöntöttem, hogy talán a helyszín is hasztat volt az egyik állomás, arról nekem mondták, én nem tudtam róla semmit, mondták, hogy jégvarázsban onnan mintázták a várat, a környezet nagyon szép, akkor én eldöntöttem, hogy ez tökéletes lehet. Pisti senkinek nem szólt arról, hogy neki milyen tervei vannak ezen a hétvégén, csak elhozta magával a gyűrűt, és bízott abban, hogy majd Hallstattban meg tudja kérni a kezem, viszont úgy alakult, hogy nagyon rossz időnk volt, amikor Hallstattba érkeztünk, esett az eső, sok idő volt, mire odaértünk, és mire pont olyan helyre kerültünk volna, ahol meg tudta volna ejteni, nekem egy olyan mondat hagyta el a számot, hogy nem szeretnék egy fényképet se csinálni, csak menni haza, mert már teljesen eláztam, és ő úgy gondolta, hogy akkor ennek majd egy másik napot kell ugye keríteni. És természetesen semmi sem úgy jött össze, ahogy kellett volna, hogy összejöjjön. Szerencsénkre délután, ahogy elindultunk egy vízeséshez kirándulni, pont kisütött a nap, gyönyörű, szép, havas hegyek vettek minket körbe, úgyhogy Pisti tudta is, hogy ez lesz a megfelelő helyszín. Viszont addigra már annyira izgult a dolgon, hogy amikor letérdelt, akkor nem a gyönyörű háttérrel maga mögött. És az utolsó nap volt, amikor nem esett az eső, nem volt sok turista, és egy vízesésnél kértem meg a kezét. Nagyon izgultam, nem gondoltam, hogy ennyire fogok izgulni. Természetesen nem is foglalkoztam azzal, hogy merre állok be. Így sikerült nem a vízesés felé beállnom, hanem a mögöttem lévő kerti budihoz. Úgyhogy a környezet szép volt, a képeken a háttér már annyira nem. Ami nagyon gyorsan történt, és hirtelen én sem tudtam rá reagálni, úgyhogy meg kellett, hogy kérdezze még egyszer, hogy akkor ez most egy igent jelent, és akkor mondtam neki, hogy igen, és igazából így történt. Húsz év táblatából, hát annyira nem szoktam ilyen messzire előre gondolkodni, de természetesen ugyanígy, békességben, boldogságban, egészségben. 2 vagy 3 gyermeket gondoltam én el a családban, én házi állatban nem gondolkodok, nem is gondolkodtam, és nem is fogok. 20 év távlatában egy kicsit öregebben már, de ugyanígy szeretném látni magunkat. Otthon vagyunk, mindent megbeszélünk, és szeretetben és boldogságban neveljük a gyerekeinket. Szia Leila! Nagyon örülök, hogy te leszel a feleségem, nagyon szeretlek, és nagyon várom az elkövetkezendő évtizedeket. Szia Pisti! Nagyon örülök, hogy itt lehetünk végre az esküvőn, ezt is megcsináltuk. Remélem, hogy nem ittál még annyit, hogy ne tudjuk a nyitótáncot eltáncolni, de hogyha megtörtént a nyitótánc, akkor indulhat a buli. Nagyon szeretlek, puszi!